Most nem akarok marsz, meg elidegenítés, meg munka, meg öreg marxisták jelentkezzenek, majd utána a gyűlést hárman megtartjuk, oké. Na. De úgy érte, tényleg, ez az elidegenítés. Felmész, vagy felkelsz, belenézel a tükörbe, nem ismersz magadra, felveszel egy inget, ami nem te vagy, felveszel egy zakót, ami megint nem te vagy, bemész egy metróra, ami gyűlölsz, ott van egy csomó ember, akit utálsz, utána bemész egy helyre, amit gyűlölsz, utána ugyanez hazafelé, még veszel valamit, aztán hazamész, és a frusztrációdat, az folytod le. Bírom, simán bírom. Hát férfi vagyok. Nagyon van az egészet a és akkor jön a gyomorgörcs, meg a és ha mákod van, vagy dohányzol, mint én, akkor jó, mert akkor hamar megdög lesz, és ez tök jó. Tök jó. Tehát akkor van egy kiszállód, amiben, ha jól játsz a lapjaid, még a végén morfium is van az adagban. Tehát lehet, hogy lesz 7 boldog perced. Mindjárt vége. Tehát akkor ezt ki lehet hozni az életből, nem? De jó. És akkor megkérdezik, hogy hol laktál, hát valami vasszba. Mit csináltam? Mentem a vasszba le, ott beültem egy vasszba, ott kiszálltam, ott fölmentem egy vasszon, bementem egy üvegbe, ott csináltam valaki másnak valamit, aztán hazajöttem ugyanígy, és néha elkezdtem üvölteni a gyerekemmel, hogy az ilyen szot elkényeztetett miért tartunk itt? És egyszer sírtam az anyám temetésén, és ez az egész ocsmány élet. Csak én elmondom nektek, hogy ha nem csináltok semmit, az élet éli magát helyettetek. Tehát azt ne higgyétek, hogy itt elég csöndbe maradni és csak tenni a dolgotokat. Hogy majd annyi pénzt kaptok, hogy majd ne legyen baj. Volt akinek a családja, vagy valaki a környezetében 2008 környékén fejre állt anyagilag? Na, mi azért így megtanultuk, hogy ez nem úgy van, hogy hát majd így alakulnak a dolgok, hát egy kicsit szerényebbre kell venni, össze kell húzni a nadrágszíjat, de ha nem pofázok, meg mindig megfelelő időben megnyitom az indexet, és mindig megnézem a megfelelő műsort, és a megfelelő dologról beszélek a megfelelő kollégával. Láttad, hogy kikapott a Real Madrid? Tehát, hogyha ezeket így betartom, akkor minden rendben lesz. Hát nem lesz rendben. Nem lesz rendben. És hogyha az életetekkel kapcsolatos igényeket nem kezditek el definiálni, nem fogjátok tudni definiálni a várossal kapcsolatos igényeiteket se, és akkor majd megteszik mások helyettetek. Akkor azt fogják mondani, hogy kedves barátom, te nem beszélgetni akarsz, hanem a körúton szeretnél a 7 méterenként megtalálható kocsmahálózat valamelyikében fizezett sört inni. Olcsón. Ezt adtuk. Tessék! És én azt bírom bennetek, nem biztos, hogy bennetek, most a benneteket ilyen általános gyűlöletből mondom, jó? Egyénileg senki ne vegye fel. Azt bírom bennetek, hogy el is mentek, és jól is érzi, jaj, de jó, egy rakás kaptam az életnek, hát akkor bemegyek ide és iszok. Azért nem a tiétek a város, meg azért nem találjátok magatokat benne, hogy én sem találom magam benne. Mondjuk abban nehéz is, tehát hogy most azért nehéz mihez kapcsolódni. Még talán ott érzek valami szimpátiát. Mert soha nem szültétek meg magatoknak az igényt. És ez a politika. A politika az igény. A politika az igény, aminek hangot adtok. És hogyha hangot adtok az igénynek, ha újra definiáljátok az igényt, az egy kedvező pillantás volt, azt ismerjük el. Valószínűleg neked szólt, de mindegy, én is irányba ültem. Na, szóval, hogyha megszűnitek magatokba az igényt, akkor újra kezdődik mindaz, amit a rendszerváltás óta elcsesztünk. Ja, ez semmi. Tehát én a Mária utcában lakok, ez semmi. Tehát ez semmi. Ez történik 20 másodpercenként. De tényleg. Ha ennek vége, akkor jön a elmondom nálam, mik vannak. Metró, tűzoltó. Dudálás, trolli, villamos, metró, éjszakai busz, és ha ezek lementek, akkor jön az őrjöngő hajléktalan. És az egyik kedvencem az a hajléktalan volt, meg kellett néznem, mert annyira régóta ki volt. Azt mondta, hogy
Mondom, Jézusom, ezt tudni akarom. Tudni akarom a történetét. Ezt így látni akarom a maga teljességében, hogy mi lett a viszonyrendszer. Tehát úgy képzeltem el, hogy ott kb. Állhat egy nagy ilyen démon, egy ilyen 3 méteres démon, és az fenyegeti a hajléktalant, aki az utolsó fedél nélkül próbálja védeni az életét. Nem, ehelyett az volt, hogy egy bácsi üvöltözött a fallal. Az nagyon jó volt. Így állt a fal mellett, és üvöltözött fel. És röhögjetek, de így éltek. Én is így élek. Így az, hogy nem teremtettünk igényeket, hogy jobb életünk legyen, szervusz. Az, hogy nem teremtettünk igényeket, hogy jobb életünk legyen, az oda vezetett, barátaim, hogy már csak a fallal üvöltözünk. És akkor üvöltözünk a fallal, akkor egy picit olyan, mintha érdeket érvényesítenénk. De el kell kezdenetek nem a fallal üvöltözni. Tudom, hogy te nem, drága szívem. El kell kezdenetek nem a fallal üvöltözni, hanem egymással beszélgetni, és igényeket teremteni. És azt mondani, hogy nekem nem a fogyasztás az életem. Nekem nem csak az életem. És elmegyek beszélgetni a barátaimmal, és bármilyen kultúrát fogyasztani, még akkor is, hogyha messzebbre kell mennem. De ha nem szültek meg az igényt, akkor megszülik mások helyettetek. És idegen életet éltek.